I will be editing this. Oké, sziasztok, üdvözöllek titeket újra a stúdióban. A mai nap egy újabb fotózást fogunk csinálni. Mónika lesz a segítségemre, ő lesz a modell, és egy ilyen árnyékos, érdekes fotózást fogunk csinálni, úgyhogy vágjunk is bele. Tehát az első és legfontosabb az, hogy megnézzük, hogy semmilyen más fény ne érje a modellt, csak az a lámpa, amit beállítunk. Úgyhogy most kikapcsolom, és így csinálok egy fotót, és amint látjátok, ugye nincs fény, így nem is készül fotó. Úgyhogy az első, amit mi ki fogunk próbálni, az egy speed light, és ezt fogom beállítani. Ezzel fogunk csinálni a fotót, megmutatom nektek, hogy ezzel mennyi árnyékot lehet létrehozni. Ez a light meter, és ezzel fogom megmérni azt, hogy mennyi fényre van szükségem. Az én beállításom az, amivel dolgozok, az 1.125, f8, és az ISO az pedig 100. Monica, you ready? Okay. Szóval így néz ki az árnyék, hogyha a speed lámpával állítjuk be. Na most lehet cserélgetni, tehát hogyha nem speed mérővel csinálom, hanem egy stúdió lámpával, egy Godox AD200-assal, és azt ugyan ide elhelyezem, és megnézzük, hogy ezzel mekkora árnyékot. Ezzel egy kicsit másmilyen jellegű fotót lehet készíteni, és megmutatom majd nektek, hogy ezzel milyen. Tehát az A-t azt most kikapcsolom, és akkor bekapcsoljuk a B-t. Használunk, ezért újra le kell mérni. Szóval ezzel a technikával elkészíteni ezt a fotót. Hogyha szeretnénk még látványosabbat csinálni, akkor ezt lecseréljük, de Snoote a neve. Úgy. Jó. Jó. És akkor most nézzük meg, hogy ezzel milyen fotókat lehet elkészíteni. Okay, you ready? Egy másik háttérrel dolgozni, nem mondjuk fehérrel, hanem mondjuk egy szürkével, akkor azt is meg tudjátok tenni, és azzal is nagyon jó effekteket tudtok csinálni, úgyhogy már is mutatom is, hogy hogyan is néz ki. Ez, Monica, you ready? Just a little bit closer.
Ez lenne a light-tal, illetve hogy a stúdiólámpával készítetek el ilyen fotót. Úgyhogy remélem, hogy tetszett a videó, ha tetszett, akkor lájkoljátok és nyugodtan osszátok meg. Sziasztok a következő adásban!